Sziasztok! Aerobik Norbival első táncoktatás indul. Köszönöm mindenkinek, hogy részt vesztek benne. Tehát jobb lábbal előre, középre, hátra, és visszazár. Bal lábbal előre, középre, hátra, és visszazár. Utána jobb lábbal előre, hátra, közép kihagyásával, utána előre lépsz, és egy negyedet fordulsz, bal láb felhúz, bal tért felhúz, és amikor leteszed, kettőt rázol balra, kettőt jobbra. Nézzük oldalról, jobb láb elől, középen, hátul, visszazár. Bal láb elől, középen, hátul, visszazár. Jobb láb elől, hátul, negyed lépés, fordulás jobbra, bal tért felhúz, és amikor letesz, 1, 2, 1, 2. Jobb lábbal újra indulunk. 1, 2, 3. Vissza. 1, 2, 3. Vissza. 1, 2. A 3-ra lépsz egy negyedet, elfordulsz jobbra, tért felhúz, amikor leteszed, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, vissza. 1, 2, 3, vissza. 1, 2, 3, tért felhúz, akkor letesz, 1, 2, 1, 2. Kicsit gyorsítsunk. 3, vissza, 1, 2, 3, vissza, 1, 2, 3, föl, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, vissza, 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 1, 2, 3, vissza. Ezt az 1, 2, 3 visszát lehet alkalmazni a popórázásra is, meg a fordulásra is. Nézzük egy másik kamerálásból is. 1, 2, 3, hátul, vissza. 1, 2, 3, vissza. 1, 2, fordulsz egy negyedet, utána jobb lábbal, jobbra, tért felhúz, amikor leteszed, 1, 2, 1, 2. Elől, középen, hátul, visszazár. Elől, középen, hátul, visszazár. Elől, hátul, előre lép és fordul egy negyedet, tért felhúz, 1, 2, 1, 2. 1, 2, 3, vissza. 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 Mindenkinek jó gyakorlást!